Na hát akkor üdvözöllek itthon nálam. Szia. Mert ki fogsz próbálni ázsiai dolgokat. És ez ilyen gyors teszt lesz, mert összeválogattam neked 3 dolgot. 2 nasit, meg egy alkoholt. És én akkor azt mondom neked, hogy odaadom ezt a csodás hangot. Cső. És nézzük meg a legelsőt, ezt kivontam neked én, mert ez mindenhol nagyon olajos, mert amúgy ráfolyt a kaja. Fasza. De te várjál, te meg kell mutatnom korábban. Az első egy mocsi lesz. Mocsi, hát te ma ilyet? Nem. Nem? Nem ettem ilyeneket. Ezt tudod micsoda? Nem. Ez egy édes. Nem szeretem az édességet, de nem baj. Hát Most muszáj lesz. Most muszáj lesz, és kíváncsi leszek, hogy ezt az első reakciót, mert hát ez ilyen, hogy is mondjam. Annyit spoilerezek, hogy én először majdnem megfulladtam tőle. Akkor kurva jó lesz valószínűleg. Kurva jó lesz. Fúj. Na, amúgy jó, amúgy finom. Csak hogy ne fulladjál meg ne okádjál ide. Annyit elárulok neked, hogy Méz édes. nem az, hanem nagyon puha. Jöttek kosztras, de mutasd meg a kamerának. Nyilván. Anyád, ez mi a Mutasd meg a kamerának. Én az ilyet nem szeretem, tehát hogy... Nem nagyon akar fókuszálni. Mint így, most így. Aha, most, azaz. De ez porcukros? Hát ilyen valami por van. Leesett. Na mindegy. Nem baj, megnézzük mi ez, mert én nem tudom. Na? Hallod, ez az arc? Az a baj, hogy a kamera nem adja át, mert olyan szinten nézel lefelé, azért, mint akit most szóltak volna le. Na? Őszinte legyek. Aha. Nekem ez annyira nem bejövős. Nem. Túl puha. Ismeretlen. És genyós. Valamire visszajelz, ez nem jelz vissza semmit. Pedig az visszajelz, de hát reménykedem. Jaj, lesz. Hát tesó, ez... Nem jó? Nem. Erre adok egy 10/3. 10/3. Tesó, ez nem jó. Figyelj, ebből még én is eszek egyet. Amúgy nem rossz, csak az állaga miatt. Eskü nem rossz. Jöhet a következő termék. Na. Lehet le kéne öntenem amúgy az édességet. Úgyhogy Hogy értettem. jöjjön az itóka. Amúgy pont én is erre gondoltam, hogy még mielőtt belecsapnánk a gyásákollókba. Nem családbarát a tartalom. Most mondjuk azt, hogy ez egy ilyen Sörízű üdítő. kínai felnőtteknek készült ital, várjál. Nem akar befókusz. Egy üdítőital, aminek söríze van. Most. Hoppá, milyen szép a fókusz. Tehát az egy kínai sörital. Úgyhogy Kíváncsi vagyok. legjobb sörösszisztensként Bontsuk föl. én ezt oda is adom neked. Megfogjam addig a mikrofont? Nem, direkt itt van. Hallgassuk a hangot. Az ASMR, na ezért mondtam. A kurva Ezért mondtam. életbe. Jó, akkor ezt így tartjuk, hogy ne menjen bele. És mi hallod mindenhova? Bazd meg. Intézd el, légy szíves a végét. Sörszagú lesz a szobám, mondjuk ez nem baj. Kicsit megtörölgetjük. Mert kapott egy kis... spoiler, ezek ez kicsit ilyen kőbányai ízű. Jó, most, hogy tiszta a mikrofon, Tegyük tisztába dolgok. tegyük tisztába a dolgokat ezzel az üdítőitallal. Hogy mit gondolsz róla? Ez tényleg olyan, mint egy kőbányai. Kőbányai íze, mondom, hogy esküvöm rossz. Ez szó szerint, amikor bemész egy boltba és megveszed a kőbányai feliratú kőbányai sört. És amúgy nézd, visszajelez. Na, de most már igen, de az előbb nem, mikor beszéltél. Mert lehet, hogy így ennyire messzire volt, tudod, nem itt egyből a számnál. Mint most. Mindegy. Hát, erre mondjuk adok egy 10/6-ot. De csak mert szeretem. Én 10/8 tudok rá, szerintem egész jó. Ahhoz képest, hogy ilyen számomra legalább no ilyen márkájú sör. Akkor nézzük meg szerintem a
Rozsdás rákollót. Most jön majd az igazi nehéz fiú. Itt fent próbáld majd megfogni, Jó. mert vastag a zacskó és tiszta olaj, úgyhogy majd ajánlok neked itt majd egy izért, egy zsepit. Nem megy? Adjam a célszerszámot? Add ide a célszer. Hol van? Itt van. Tessék. Vágok ide rá így egy ilyete. Így. Érdembe bele ne vágjál, mert csak egy napot vagyok, Szabin. Ennyi. Ezt még úgyse tudnád kibontani. Innen már megoldom. Éja. Mutasd a Nos. a kamerába, hogy... Itt a csomi. Ilyen a csomink. És ilyen a belső szerkezet. Tehát, még zöldséges, te hallod, zöldséges. Fogd meg. És akkor gyorsan bele is nyúlok, és meghesszeljük, hogy mi újság van. Hát ez sok. Ez olyan, mint a rupi. Ez tényleg olyan. Állagra milyen? Ilyen kis zöldség is van benne. Hát ilyen chips, mint a Cheetos. Állagra tudod milyen? Mint Jó az illata. mint a Csiónak volt, vagy a Lay's-nek volt, vagy melyiknek ez a ízé? Ez a kis sült krumpli kinézetű ízé, chipsze? Na mindegy, nézzük meg. Amúgy ez nem rossz. Őszinte leszek veled. Ez nem rossz. Egy 9-est adok. Kicsit hányas íze, mondom, hogy ez nem rossz. Ezt egy kis párnát 9-es. megkóstolom. Jó ez amúgy. Ízlik. Kerestél is ilyen párnát? Mit? Ilyen párnát? Ez nem rossz, hülye. Egy ilyet? Ugye? Ja, az a Sió-nak volt, tudom, kis dobozban is volt, meg zacskósban, ha. Tudom, annak is voltak ilyen párnája, szerettem. Jó, amúgy erre adok egy 9-est. Szerintem a mocsit az átlag emberek ne vegyék meg, mert nem fog ízleni, de aztán ki tudja. Aki szereti a különlegességeket, annak be fog jönni. Én azt mondom neked, hogy legyen egy plusz egy, és választhatsz Plusz egy. a Pepsi meg a Monster közül. Legyen a Pepsi. Legyen a... De várj, a Monster az milyen íz? Moka íze van. Moka? Aha. Mi az a mókás? Lehet akkor a mókásból. Nem tudom, de akkor hozzá egyet, hozzá vele. Monster. Azt mondja, triple does. Ó, Triple dose. Mutasd meg a kamerára. Mutasd meg a... Konkrétan azt vágod, hogy ez volt egyébként a mai vásárlásomnak a legdrágább alanya? Szó szerint kávé. Akkor ez nem kávés. nem kizárt. Mert itt van egy kávé. Aha. Kápé, micsoda, mi volt? Café Trace Fort krémé. Hát akkor nem kizárt, hogy ezt. Akkor ez lehet, hogy egy kávés termék lesz. Még nem tudom. De vagy a kávés, vagy a mangós. Az a baj, mind a kettőt ittam már. Másból. Na mindegy. Hát de mangós Pepsi-t Jó. nem ittál, mert az mangós, az japán, az íz. Akkor megnézzük a mangós Pepsit. Itt a mangós Pepsink. Mindjárt fókuszál egyet. Ott a mangós kis Pepsi. Látod, hogy értem? Ennek már egyébként maga a doboza is kurva jó szerintem. Ilyen a doboza. Semmi extra. Kis Pepsi. A izét mutasd még meg be. Ott van a múltkori vásárlásom, a kókuszos üdítő, emlékszel? Ez? Aha, az. Ez kibaszott undorító. De legalább a doboz az jól néz ki. Ja. Ugye az olyan, mint Tokióban, mint Tokióban egy ilyen átlag hirdetőtábla, tudod, ez az ez a Egy ilyen... Mi ez? Milyen doboz ez? konzervdoboz. Ja, konzervdobozba. Hát konkrétan amúgy vagyok. Na, bontsunk rá, de inkább bonts ki, hogy itt a mikrofon megint ázzon egyet. Mert most töröltem meg. Ez szép, figyelj, ezt szépen kell kibontani. Húzatom. Látod? Hoppá. Ez ASMR. Hallgass. Az ASMR. Milyen jó hangja van. Montás. Na. Én Pepsi illata van. Illatra nincs más. Nézzük meg. Legyek őszinte. Na. Nem szereted a mangót, mi? Amikor így a szádba belefolyik, érzel egy furcsa ízt. De amint lenyeled, tesó, mint a Pepsi. Nem, tesó, ez tényleg, ez olyan... Ezt nem lehetett volna kicsit heterósabban mondani? Nem vagyok elég hetero. Ember. Na, szóval annyi a lényeg, ahogy belekortyolsz az üdítőitalba, érzel egy furcsa ízt. Viszont amint lenyeled, ugyanúgy Pepsi. Kóstold meg. Ez nem is is.
Ezt hallottad? Ugye? Mint amúgy ennek semmi extra íze nincs, olyan, Ez mint így egy, mondom. olyan, mint egy lejárt Pepsi. Olyan, amikor belekortyolsz, jön egy furcsa íz, de csak egy fél... Nekem ilyen utóíze van csak. De azt lehet érezni, ilyen kicsit mangós. Nekem nincs utóíze. Nem tudom, de ebből a chipsből még falok, mert ez viszont bejön. Erre adtam egy 9-est, erre a Pepsire meg adok egy 5-öst, mert nem éreztem semmi extrát benne. Én adok egy 7-es, meg ez volna ez ki. Szerintem. És még egy mocsit esetleg. Tetszett. Mocsi nem. Beletűzzel a izét, a chipset. Csinálsz belőle sündisznót. Ez... Ugye ez nem hús. Nem tudom, mutasd. Megkóstoljon. Legyek ennyire merészbe. Nem fog befókuszálni így, hogy... Ez mi? Ez hús. Hát Mutasd. amúgy van még. Én is ránézek. Ilyenek sem. Van valamilyen kis chipses utóíze, de ilyen nagyon gyenge szar chipses utóíze van. Na, ez szerintem fűszer. Na de ez mi? Kutyafalat. Jutalomfalat. De akkor már Ja, amúgy tudom, hogy ez a chips, ez jó. vettem még ilyen zöld teát is. Nem tudom, hogy mennyire akar... Aha, most befókuszál. Tehát vettem ilyen zöld teát is, és remélem, hogy ez filteres. Mert nem tudom, hogy van egy ilyen kis kanál, egy kis két oldalú kanál, amiben bele tudok tenni a teafüvet, És úgy kifőzni. és úgy kifőzni. Aha. Csak az nem tudom, hogy hol a picsában van. Közben elszabadok itt a kamera mellett. Vettem még... Igen, most már a végére bemutatom azért többi dolgot. Vettem még ilyen... Tehát vettem még ilyen garnélerákos dobozos leves, mert nem zacskós, hanem dobozos. Meg van itt még mit mutatni. Megmutatom a cicimet. Tehát cici, csak nem akar úgy fókuszálni, de cici, itt lehet látni. Mik vannak még itt? Ez nem rájam, kérlek, vagy rájam, nem rámen, hanem rájum, meg van itt rámen, ami ilyen, már nem is tudom úgy, hogy milyen ízű, de van rajta egy bácsi, aki így mutat, tehát biztos, hogy jó. És akkor, amit csak azért nem választottam ki, hogy ezt ma kóstoljuk meg, mert szerintem még üres gyomorral is okádnánk egy szépet. Az a... Amúgy szerintem ez volt annyira szét... Nem, tudod mit? Bontsd ki. Nem. Tesó, az bontsd ki. Nem. Ezt tudod mi? Ez fűszeres tészta. Tehát, hogy én ezt nem akarom most, mert szerintem most szaga se lenne jó. Én azt mondom neked, hogy holnap délután. Aha. Már a leveseket Jó. is kipróbálhatnánk még. Jó, benne vagyok. Meg hát... Vágod, van az üvegtigrisből az a jelenet, amikor Gaben mondja a szemüveget meg az ilyesit, és akkor mondja, hogy mikor ez a szemüveg, tudod mennyibe került? 2800, tudod mennyi boltban? 2300, mondjuk ez a pont átbasztak. Nem, ez a gyömbérsör, és rá van írva, hogy ginger beer, tehát gyömbérsör. Ezt úgy képzeljétek el, hogy ez annyira gyömbérsör, mint hogy én nő vagyok, tehát semennyire. Gyömbér íze van, de a sörnek semmi köze nincs hozzá. Ezt már amúgy kibontottuk, neked mennyire tetszett? Gyömbér ízű, semmi extra gyömbér íze van. Beleittam, nem iszom szívesen. Az igazából kap egy 10 per. Meg, van még itt egy ilyen is. Fókusz, Ez meg egy szintén energiaital. Az a neve, hogy 00042 Carabao Energy Drink. Tehát Carabao energiaital. Itt vannak a fókusz valami, tehát itt el tudjátok olvasni. De egyébként ennek ilyen gyógyszeres doboz kinézete, tényleg ilyen köptető kinézete van, viszont ízre amúgy szerintem nem rossz, kicsit túl édes, de nem annyira, hogy ilyen nagyon pocsék szar legyen. Aztán nagyjából igazából ennyi. Úgyhogy akkor hát valószínűleg a következő részben lesz nekünk egy fűszeres tésztakóstolás, meg vagy kiválasztunk egy levest, vagy mind a ketten megkóstoljuk mind a kettőt.
fasza. Mondjuk 3 van. Na mindegy. De a nagyot azt szerintem hagyjuk, mert az kettőnkre elég lenne. Hát amúgy bő. Ó, bazd meg. Akkor viszont várja. Tudod, mi az, amit nem láttam? Spicy. Jaj. Akkor várja, lehet azért kéne azt, mert az kettőnkre elég. Jó, akkor... És akkor az ugye nem kell akkor mind a 3-at Igen. megcsinálni, hanem egyet elég, és akkor az kettőnkre Igen. bőven elég. Jó, Még hát jól is akkor lakunk. Összegzésben... Jó, én már Összegzésben? tudom, hogy melyiket fogod választani, de nem bírok már beszélni. Összegzésben. Amit a mocsi Melyik volt a legjobb? A mocsi az számomra nem tetszik, az szerintem az nem jó. Nem azt kérdeztem, hogy melyik volt a legjobb. Legjobb? Hát igazából a garnéra rákos chips féleség, mert... De az mennyire volt neked egyébként ilyen pozitív csalódás, miután megkóstoltad a szerintem nyers garnéra rákot, és azt mondtad, hogy te azt nem. Igen, mert nemrég ettem egy ilyen garnélás sült tésztát, és az nem ízlett benne a rák, tehát azt félre is tettem. De ez bejön. Ez bejön. Nincs ez a hús íze. Így bejön. Ó, már. Ez tudod mit jelent? Ez az outro-t jelenti. Úgyhogy köszöntünk mindenkinek a megtekintéseket, és akkor majd jövünk a nagy leves és tészta kóstolással. Úgyhogy nem sokára, Tali.